Hello, sziasztok! Nagy hofi imádó vagyok András öcsémmel együtt, és belefutottam egy nagyon kedvelt viccünkbe. Hát szeretném elmondani úgy, hogy én tudom, hát elnézést kérek a szerzőtől, ha véletlenül egy picit másképp mondom. A focista megnősül, és mondja a nejének, hogy na, ide figyelj, drágám, ha már így, akkor így összeházasodtunk, hát akkor elmondanám neked itt a heti termet, mégis úgy mihez tartás végét, hogy hát mi lesz a héten, mi várható. Hát kérlek szépen, meccs után hétfőn van egy ilyen kis átmozgató, kis izomlazító fürdő. Hát kedden Rossi bácsi megmutatja, hogy kell befűzni a cipőt, és akkor szerdán ilyen kis átmozgató, bemelegítő edzés, és akkor csütörtökön ilyen 2-3 kapula lövés, még nem döntötték el, és akkor pénteken megyünk a meccs színhelyére. És akkor szombaton meg kis bemelegítő edzés. És akkor vasárnap meccs. És akkor, hát ebből áll a hét, és akkor előbb-utóbb majd most már megyünk, tudja, hogy most már megyünk a VB-re, vagy BMW-re, vagy valamilyen. Na. Ó, drágám, jó, hogy ezt mondod így, hát akkor én is elmondom neked a heti programomat, hogy hétfőn, kedden, szerdán, csütörtökön, pénteken, szombaton és vasárnap, reggeltől estig kefélek. Aki itt van, aki nincs. Puszi.